Magyar zenére táncolnak az egyik felhőkarcoló tetején lévő szórakozó helyen a magyarok, a világ egyik legszebb és leggazdagabb országában, Dubájban. Dubáj a világ leggyorsabban fejlődő kisországa, a mai napig a csodák és a lehetőségek országának hívják. Rengeteg a külföldi, aki itt próbál szerencsét. Jelenleg Dubájban több mint 5000 magyar dolgozik, sokan az elmúlt pár évben döntöttek úgy, hogy kiköltöznek, és itt próbálnak szerencsét. Köztük Lujber Imre is, most is ő keveri a zenét a magyaroknak Dubájban. Magyarországon az egyik legismertebb DJ volt, de úgy döntött, hogy országot és életet vált. Viszont maradt a kaptafánál, most is a zenei szórakoztatása mindene. Kijöttem gyakorlatilag minden nulláról kezdeni, szó szerint a nulláról elkezdeni, és ahhoz képest, hogy 2 éve élek már itt kint, én úgy gondolom, hogy amit kitűztem magamnak célt, hogy 2 éven belül el szeretném élni, azt tökéletesen elértem, de természetesen itt teljesen más távlatok vannak mondjuk, mint Magyarországon, és tehát vannak még előttem célok, amiket szeretnék természetesen elérni, és tudom is, hogy fogom ezeket elérni, tehát el fogom érni őket. Ez egy nagyon-nagyon-nagyon szerencsés lehetőség, hogy itt a magyarok összejöhetnek. Én próbálkoztam már otthonról, Magyarországról felvenni a kapcsolatot, ami nem túl egyszerű. Azt gondolom, hogy ha itt van az ember, akkor azonnal megtalálja ezt a társaságot. Én is egynaposan szinte már itt lehetek, úgyhogy azt gondolom, hogy ez a legeslegjobb helyszín arra, hogy megismerjük egymást és segítsük egymást. A DJ szerint megéri Dubájba menni, akár dolgozni, akár kereskedni. Azt tudnék, hogy itt sincsen kolbászból a kerítés. Nagyon sokan úgy gondolják, hogy az ember ide kijön, és akkor Hawaii Dizsi napfény van. Dubáj a legjobb példája annak, hogy a munkát itt értékelik, és a jó munkának megvan a gyümölcse. Ha valaki szorgalmas, kitartó, akkor igenis feljebb tud jutni azon a bizonyos ranglétrán, és nem mindegy, ha mondjuk kicsit hazánkról beszélünk, ott ugyanazon befektetett munkával mondjuk elérsz 10 éven belül valahova, vagy ha kijössz ide, és mondjuk ugyanazzal a munkával 1-1,5-2 év alatt eljutsz ugyanoda. Én úgy gondolom, hogy ilyen szempontból mindenféleképpen érdemes Dubájt választani, és hát nem egy utolsó szempont, amiről nem nagyon beszélünk, de igen fontos legalábbis számomra, hogy mindig süt a nap. DJ Goldhand, azaz DJ Aranykéz a főszerkesztője a dubái magyarok közösségi oldalnak. Azért dolgozik már évek óta, hogy összefogja a Dubájban élő magyarokat. A dubái magyarok konkrétan nemes egyszerűséggel azért jött létre, hogy az itt élő magyarokat valamilyen formában megpróbáljuk összefogni. De erre nem csak a Dubái Magyarok Társaság az, ami lehetőséget ad erre, hanem vannak különböző összejövetelek is, de mi próbáljuk így hivatalos formában megtenni azt, hogy akik itt élünk, azok megpróbáljunk minél többet találkozni, minél többet egymással kommunikálni, illetve próbáljuk ösztönözni az embereket arra, és nem is nagyon kell ösztönözni, hogy összetartsunk. Hát a világban, a nagyvilágban nagyon híresek a magyarok, hogy mennyire nem tudnak összetartani, és mi ezt úgy gondolom, hogy kellőképpen megcáfoltuk itt kint Dubajban. Ne felejtsük el, hogy mi nem egy másik országban, hanem egy másik világban vagyunk jelen pillanatban, más szabályokkal, más törvényekkel, és egy átlag állampolgár nem gondolom, hogy ahogy kijön abban a pillanatban a fejében megjelenik az összes szabály és törvény, amit be kell tartani, és mindenki más és mást hall, más és más tapasztal. Nagyon sokat tudunk segíteni egymásnak az információ átadásban és áradatban, akár üzletileg, akár emberileg. Most az, hogy ki hol vásároljon, én úgy gondolom, hogy az ember szereti maga megtapasztalni ezeket a dolgokat, meg hogy ki hova menjen, természetesen úgy, hogy véleménycserék megvannak, de elsődlegesen mi arra próbálunk törekedni, hogy az emberek itt megkönnyítsük az életét. A Lemezlovas és a Magyar Kereskedelmi és Kulturális Központ szervezték együtt a Magyar Est programot. Gyakorlatilag ez a rendezvény, ennek az a célja, hogy a dubái magyaroknak egy lehetőséget nyújtson arra, hogy találkozhassanak, kicsit jól érezhessék magukat, és barátságokat, új ismertségeket köthessenek. A Magyar Est egyik fő támogatója Balogh Sándor, a HTCC házak, azaz a Magyar Kereskedelmi és Kulturális Központok alapítója. Amint a HTCC neve, tehát Magyar Kereskedelmi és Kulturális Központok, azt is jelzi, hogy nem csak üzlettel, nem csak üzletközvetítéssel, üzletemberek kiszolgálásával foglalkozunk, avval is foglalkozunk, hogy az ott területen, tehát ahol magyar ház van, élő magyarokat valamilyen módon összefogjuk, összehozzuk, legalábbis ne engedjük elfelejteni saját magyarságunkat, és kulturális programokat is szervezzünk, amik egybe tartják a magyarokat, és amelyek megmutatják a magyar kultúrát, természetesen nem csak a magyaroknak, hanem az ott élőknek is. A Dubájban élő magyarok szerint fontos, hogy összetartsanak.
Talán ezek a programok hozzák össze az itt élő magyarságot. Elég sokan vagyunk itt, és nem mindenki tud mindenkiről, ezért egy ilyen alkalom az nagyon fontos, hogy egymás tapasztalatait kicseréljük, és egymás életébe belenézzünk egy kicsit. A munkalehetőség nagyon sok van, és nagyon jó kondíciókkal, úgyhogy mindenkinek tanácsolom, aki szeretne külföldön dolgozni, hogy próbálkozzon. Nehéz ide kijutni, de ha egyszer kint van az ember és beválik, tehát jól teljesít, akkor ez nyilván megéri. A dubái HTCC házat még márciusban nyitotta meg Khalafal Habtoor, Dubáj egyik leggazdagabb és legbefolyásosabb üzletembere. Nálunk itt Dubájban azért működnek az ilyen tervek, mert a kormány segít és együttműködik például olyan kiváló üzletemberekkel, mint Balogh Sándor, mondta Khalafal Habtoor. Pillanatnyilag Dubáj talán egy olyan hub, egy olyan kikötő, egy olyan ajtó vagy egy olyan ablak, amin keresztül nem csak az emirátusok országait, nem csak a Közel-Keletet, hanem egész Afrikát, sőt, egész Ázsiát is el lehet érni. Dubájban már most is több száz magyar üzletember dolgozik. Szerintük itt egyre nagyobb lehetőségek nyílnak a magyarok előtt is. Eléggé pörög a biznisz és a piac mindenféle tekintetben, akár most itt gondolok a belsőépítészetre, mint ami a mi vonalunk, vagy akár divatra, vagy bármilyen más termékre, amit érdemes erre a piacra hozni és bemutatni. És az intézet ez egy segítő kéz, egy támpont, aki nem ismeri az arab kultúrát. Abban segítjük mi a magyar kis- és középvállalkozókat, hogy tanácsot adunk nekik, jogi segítséget nyújtunk, lehetőséget nyújtunk nekik arra, hogy kijussanak külföldi piacokra. A házak többek között olyan szerepet is elláthatnak, hogy szállást adunk. Például Afrikában ez nagyon fontos, mert az ottani körülmények azok nem mindig megfelelőek, és tárgyalót biztosítunk számukra, biztos partnereket hozunk nekik, és kötjük össze velük, ezáltal egy olyan burokban lehetnek, amely megvédi őket attól, hogy a külföldi piacokon bármiféle kárt is szenvedhessenek ezek a vállalkozók. A dubái ház vezetője arról is beszélt, hogy az elmúlt hónapokban több tucat magyar cégnek segítettek bejutni a dubái piacra. Számos konkrét üzlet van alakulóban, gyakorlatilag médiában segítünk magyar céget abban, hogy Közép-Európa régiós tévéműsort forgathasson. Tárgyaltunk nagy magyar építőipari céggel abban, hogy képviselhessük őket Ázsiában, illetve Afrikában. Rendezvényszervező céget hoztunk ki, és segítettük a munkájukat abban, hogy itt elindulhassanak gyakorlatilag. Úgyhogy én azt gondolom, hogy nagyon sikeresek vagyunk, nagyon sikeres volt ez az elmúlt pár hónap már, és nagyon bizakodó vagyok. Dubaj a válság után újra talpra állt, és azt gondolom, hogy újra ugyanaz a lendület jellemzi, mint régebben. A kint élő magyarok szerint megéri Dubájba költözni és kint üzletelni. Azt mondták, csak is szorgalom és kitartás kérdése, hogy ki mennyire tud sikeres lenni ebben az öbölmenti országban. Az álmom már nagyon régóta, gyermekkorom óta, hogy egy arab országban fogok élni, úgyhogy mindent megpróbáltam elkövetni azért, hogy kikerüljek valahová. Dubájt imádom, Abu Dhabi is nagy kedvencem. Végül is Dubáj mellett döntöttem, mert kaptam egy magyar cégtől lehetőséget, hogy a kereskedelmi képviselők legyek. Úgyhogy nagyon friss vagyok itt most. Mindenképpen én mindenkit biztatnék arra, hogy jöjjön, keressünk befektetőket, keressünk piacot a termékeinek. Nekem azok a tapasztalataim az Egyesült Arab Emirátusokról, hogy a lehetőségek földje. Nagyon régóta járok már ki Dubájba, Abu Dhabiba, úgyhogy nagyon sok tapasztalatom és ismerősöm van. Mindenütt nagyon nyitottak a magyarokra, azt gondolom a magyar termékekre, jó áron, nagyon jó minőséget kapnak a magyar fejlesztésekre. A szervezők azt ígérik, hogy mostantól rendszeresen szerveznek majd Dubájban ilyen és ehhez hasonló programot a magyaroknak, már hogyha lesz rá igény.